Tisztelettel köszöntöm a rádió hallgatókat, és vendégemet a vonal túlsó végén, Kosztúr Andrást, a 21. Század Intézet vezetőkutatóját. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Azzal a terrortámadással, merénylettel kapcsolatban szeretném kérdezni, amely péntek délután látott napvilágot a hírekben itt Magyarországon is, és amellyel kapcsolatban azóta azért az eltelt két és fél napban jöttek részletek, hírek, és érdekelne az ön véleménye is, illetve hogy mit lát, akár az orosz médiát tekintve. Ugye az Iszlám Állam volt az, aki pár órával a merénylet után magára vállalta úgymond a felelősséget ezért a merényletért, viszont ahogy látom, egyre többen kérdőjelezik meg azt, hogy valóban köze lehetett-e az Iszlám Államnak ehhez, és illetve ha köze is volt hozzá, akkor klasszikus értelemben vehetjük-e ezt egy iszlamista merényletnek. Az orosz vezetés, illetve az orosz társadalom hogyan látja ezt a kérdést? Nyilván itt a gyász és a sokké volt a szerep az első időszakban, most hogyan állnak ehhez hozzá, amit lát? Hát azt láthatjuk, hogy az orosz társadalomban alapvetően az volt az első reakció, hogy magát a merényletnek a tényét is alapvetően az orosz-ukrán konfliktus keretein belül értelmezték. Ugye erre több ok is van, ami miatt ez így volt. Ugye leginkább az, hogy az elmúlt időszakban elsősorban ukrán kötődésű merényleteket követtek el Oroszország területén, ezek azonban nem ilyen jellegű akciók voltak természetesen, hanem általában ugye célzott akciók, különböző egyébként a háborúban ilyen-olyan módon érintett, általában ugye a háborúpárti propagandában érintett személyekkel szembeni akciókról volt szó, de volt már például az elmúlt 2 évben, hogy az ukránok konkrétan ilyen terrorista jellegű akciókat hajtottak végre, olykor például ugye a krími híd felrobbantásakor, amit azóta az ukránok be is ismertek, hogy ők követték ugye el, és az első pillanat egyértelmű volt, akkor konkrétan voltak is civil áldozatok, tehát hogy nyilván hogy az első reakció az orosz társadalomban az Ukrajna felé mutatott, és a közvélemény egy jelentős részében ezek a nézőpontok erősödtek meg. Alapvetően szkeptikusan áll a legtöbb. Nyilván ugye nem ismerhetünk még ugye valamiféle felmérés vagy közvéleménykutatási adatokat ezzel kapcsolatban. A nyilvánosan megjelenő reakciók, és elsősorban persze a véleményvezérekre, ha gondolunk, akkor nyilván szkeptikusan állnak a nyugaton nagyon gyorsan elterjedő az iszlám államra vonatkozó elképzelésekre. Na most nyilván persze erről lehet azt mondani, hogy itt valójában egy kormányzati narratíváról van szó, amit a kormányzathoz közel álló emberek, személyek terjesztenek. Nyilván ez természetesen nem nélkülözi teljesen az alapot, viszont azért azt is figyelembe kell venni, hogy maga a kormányzat még nem állt elő olyan hivatalos verzióval, amivel konkrétan az ukrán államot, vagy valamelyik ukrán állami szervet vádolnák meg a merénylet megszervezésével. Egyelőre annyi történt, hogy a hatóságok is, és később ugye Vladimir Putyin orosz elnök is közölte, hogy valóban a merénylők Ukrajna felé akartak távozni, ahol voltak bizonyos kapcsolataik. Ugye ebből még kibontható természetesen az ukrán állam felelősségére vonatkozó megállapítás is, és egyébként más is, tehát hogy akár az ukrán államon kívüli kontaktokkal rendelkezhettek ott a merénylők. Ugye meglátjuk, hogy konkrétan mi lesz majd a hivatalos álláspontja ezzel kapcsolatban az orosz hatóságnak. Az egyébként nyilvánvalóan döntő lesz arra vonatkozóan is, hogy milyen lépések következhetnek a terrortámadásra válaszként orosz részről. Nyilván ez sok mindent, sok szempontból azt dönti el, hogy végül kit tekint hivatalosan felelősnek ezekért Oroszország. Így van, illetve sokan felvették azt a kérdést is, amely szintén már az első időszakban megjelent a terrortámadás után, hogy Amerika figyelmeztetést küldött március elején Oroszország számára, hogy várható terrortámadás. Ugye az oroszok azt mondták, hogy ez nem volt elég konkrét, ez a figyelmeztetés, és ezért nem nagyon lehet fölkészülni egy olyan dologra, ami csak egy olyan nagy kontúrokat tartalmazó figyelmeztetés. Mit lehet erről tudni? Nem tudom, hogy például az oroszok hogyan tolmácsolták az utóbbi időszakban ezt
az értesülést, hogy kaptak figyelmeztetést, illetve az Egyesült Államok honnan tudhatta, erről tudunk-e többet, hogy honnan származtak ezek az információk? Itt ugye az amerikai hatóságok erről nem feltétlenül árulnak el túl sok mindent. Nyilván tehát maga a hír március elején, hogy az amerikaiak figyelmeztették a saját állampolgáraikat arra vonatkozóan, hogy kerüljék a tömegrendezvényeket Oroszország területén, ez ugye még a március 8-ai nőnapi ünnep előtt történt, akkor is alapvetően az volt az értelmezés, hogy ha ilyen figyelmeztetést adnak, akkor valószínűleg tudnak valamiről, és adott esetben akár ők is szervezhetik. Most is megjelentek ilyen értelmezések, nyilvánvalóan megint csak nem hivatalos oldalról, tehát nem hivatalosan vádolták meg, bár hivatalosan is vannak, tehát az orosz állam hivatalos képviselői közül is vannak olyanok, akik sejtetnek ilyen kapcsolatokat, és tényleg mondjuk úgy kíváncsiak lennének arra, hogy honnan vannak ilyen értesülései az amerikaiaknak. Alapvetően viszont azt láthatjuk, hogy furcsa volt az első amerikai reakció a merényletkor. Először ugye egy olyan közlést láthattunk amerikai részről, miszerint egyébként nem tudtak a merénylet előkészületeiről. Nyilván itt lehetséges, hogy erről a konkrét egyetlen merényletről van szó, és hogy valóban nem rendelkeztek konkrét információkkal, csak tudták, hogy valami készülőben van. Nyilván utána viszont ehhez képest meglepően hamar közölték azt, hogy vannak megerősítő ismereteik azzal kapcsolatban, hogy valóban az iszlám állam áll a merénylet mögött. Na most ugye a kettő picit ellentmondásban áll egymással, tehát nem teljesen világos, hogy amennyiben nem rendelkeztek előzetes információkkal a konkrét merénylet kapcsán, akkor honnan tudták végül pontosan azt, hogy néhány órán belül, hogy konkrétan melyik szervezet állhat mögötte. Tehát kérdések ezzel kapcsolatban felmerülnek, nyilvánvalóan azért az, hogy bármilyen közvetlen közel lett volna az Egyesült Államoknak ez a merénylethez, azért ott nyilván nem tartunk maguk, az, hogy konkrétan azzal kapcsolatban, hogy milyen információkkal rendelkezhetett Washington, és ezeket mennyire osztotta meg Oroszországgal, az nyilvánvalóan mind Washington felé, mind Moszkva felé felvett kérdéseket. Ugye, hogyha abban az esetben, hogyha Washington tényleg rendelkezett információkkal, és ezeket megosztotta Oroszországgal, akkor az nyilván az orosz reakciók irányában vett fel kérdéseket. Ezek, mivel titkosszolgálati kapcsolatokról van szó, nyilvánvalóan úgyse fogjuk soha megtudni konkrétan, hogy ki miről tájékoztatta pontosan a másikat, mi az, amire tudott, és hogy erre milyen válaszok és reakciók születtek. Illetve azt is nagyon hamar és határozottan elhangzott Amerika részéről, hogy Ukrajnának ebben úgy tudják nem volt szerepe. Igen, az látható egyébként, tehát ez az iszlám állammal kapcsolatos állítás, ez nagyon gyorsan elterjedt a teljes nyugati sajtóba, és a hivatalos közlésekben is. Nyilván megint ez persze felvett kérdéseket, hogy miért ez a heves reakció, és miért állítják ennyire egyöntetűen ilyen hamar azt, hogy melyik szervezet állhat mögött. Ezek megint csak persze feltételezések és kérdésekre okot adnak, de nyilván semmilyen bizonyító ereje, ez sem az egyik, sem a másik irányba nincsen. Valóban az még hiányzó láncszem, tehát a közvetlen kijevi kapcsolat, de ilyen verzióval az orosz hatóságok sem álltak elő még hivatalosan. Ugye, tehát ezzel kapcsolatban csak a későbbiekben tudunk majd esetleg többet mondani, tehát hogy tényleg előáll Moszkva egy olyan hivatalos állítással, tehát már nyomozatilag megerősített állítással, miszerint Kijev áll a merénylet mögött, akkor nyilván meg kell vizsgálni azokat a bizonyítékokat, amelyeket Moszkva ezzel kapcsolatban felhoz. Ugye korábbi merényletek esetén ezek a kapcsolatok általában nagyon hamar egyértelművé váltak, tehát ott nem is igazán volt kérdéses, hogy az ukrán szolgálatok állnak mondjuk Vladlen Tatárszky haditudósító vagy Darja Dugina meggyilkolása mögött, vagy akár az említett esetben a Krími híd kapcsán, ott teljesen egyértelmű volt a kapcsolat, és teljesen egyértelmű volt az indíték. Itt ugye a kapcsolat egyelőre meglehetősen közvetett, tehát hogy Ukrajna felé próbáltak menekülni az elkövetők, az indíték pedig annyiból megkérdőjelezhető, hogy bár lehetett adott esetben valakinek, valamifélenek mondjuk célja az, hogy Oroszországon belül, például akár Ukrajnának is lehetett mondjuk célja, hogy akár Oroszországon belül az etnikai feszültségeket magasabb szintre növelje, tehát hogy ezeket
milyen szempontból különböző nemzetiségeket egymás ellen fordítsa, ilyen jellegű hatása azért van ennek a merényletnek, tehát ez látszik is, hogy felvetette ezt a problémát is Oroszországon belül. Másrésztről viszont azt is láthatjuk, hogy egy ekkora jellegű, tehát ilyen civilek elleni tömegmészárlás azért mindenféleképpen kontraproduktív az elkövető megítélése szempontjából, és azért az is kérdéses, hogy mondjuk Kijevben ezzel ne számoltak volna, tehát hogyha az ő felelősségük merül majd fel, és adott esetben akár bizonyítást is nyerne, akkor is hát meglehetősen furcsa, és szintén kérdéseket felvető lenne az egész történet ezzel együtt is, tehát hogy nyilván vannak ezek a közvetett nyomok, amik az ő irányukba mutatnak, tehát hogyha például ezeket akarnánk számba venni, akkor elsősorban arra kellene gondolnunk, amit az elején említettem is, hogy Ukrajna volt az, amelyik az elmúlt években több merényletet is elkövetett már Oroszország területén. Alapvetően Ukrajna nem zárkózik el attól, hogy iszlamistákkal együttműködjön, akik orosz ellenes állásponton vannak. Ugye ezek igaz általában nem tádzsikok és nem az iszlám állam hívei, hanem a különböző emigráns csecsen szervezeteknek a képviselői, tehát ezek teljesen nyíltan harcolnak Ukrajna oldalán, ez nem különösebben titok, miközben ugye, mint tudjuk, hogy korábban éppen ezeknek a szervezeteknek a tagjai, hívei voltak azok, amelyek súlyos merényleteket követtek el Oroszország területén, tehát hogy ilyen jellegű kapcsolat is van, és hát Ukrajnának azért van egy kiterjedt története azzal kapcsolatban is, hogy elég sok, hát mondjuk úgy, hogy nem túl magas intellektuális szinten lévő embert toboroztak már össze az elmúlt időszakban különböző akciók végrehajtására, tehát ez a választások idején is így volt, ilyen telefonos zsarolások, csalások révén vettek rá sok embert arra, hogy különböző akciókat kövessenek el. Ezek általában többé-kevésbé ártalmatlan akciók voltak, tehát a petárda robbantgatások, urnák felgyújtása, meg hasonlók. Nyilván néha ezek sérülésekhez vagy károkhoz is vezettek, de alapvetően ezek kisebb jellegű akciók voltak, de hogy maga a minta ott van, hogy meglehetősen megvezethető és nem túl intelligens embereket rá tudnak venni különböző akciókra, de ezek mind továbbra is ugye közvetett jelek, amelyek önmagukban nem bírnak bizonyító értékkel, tehát hogy az orosz hatóságoknak, hogyha az ukrán verziót hivatalossá teszik, ami ugye, mint mondtam, még nem történt meg, akkor nyilván ezekkel tehát konkrét kapcsolati hálókkal kell majd előállniuk, amely mondjuk korábbi merényletek esetén egyértelműen megvolt, tehát valószínűleg itt is meg lesz majd, ha valóban ukrán szál van. Ha ezek nem lesznek, akkor meg értelemszerűen másik irányba kell majd elindulni, és ami akár lehet valóban ez az iszlám állam is. Nyilván önmagában is furcsa ez a történet, és hogy ugye ott is felmerül, hogy sokakban, hogy ez maga az iszlám állam, akár mint jelenség, akár ez a konkrét szekciója az iszlám államnak, mint milyen amerikai kapcsolatokkal bírt és bír jelenleg, ez már egy másik történet. Illetve ugye itt a terrortámadás után, amikor az iszlám állam ezt elvállalta magára, akkor azonnal jöttek olyan hírek is, illetve mindenki beszélt a moszkvai zsinagóga elleni támadásnak a tervéről, amelyet egyébként pár hónappal ezelőtt hiúsított meg az orosz szolgálat, és azt lehet tudni, hogy az ottani elkövetők az iszlám állam katonáinak vallották magukat, mondva, azok még nem nevezzük őket elkövetőknek, csak tervezték azt a terrortámadást, ami egy zsinagóga ellen történt volna, és ahhoz a csoporthoz tartozónak vallották magukat, ez a Vilayat Koharashan, amelynek a katonáinak gondolják ezeket az elkövetőket is, akik végül itt a bevásárlóközpont, illetve a koncertteremben hajtották végre ezt a támadást, és a zsinagóga ellen tervelőket ugye likvidálta is az FSB. Lehet tudni, hogy a kettő között volt-e bármiféle kapcsolat? Mert hogy a két hírt azt úgy tálalták egymás mellett, hogy az ember logikailag összeköthette a kettőt, de nem tudom, hogy valójában van-e a kettőnek bármi köze egymáshoz. Jelenleg ugye ezt nem tudjuk, tehát itt az, amit továbbra is hiányzik, az a konkrét kapcsolati hálója ezeknek a személyeknek. Most ugye legutóbb az Izvesztia orosz lapban közöltek ezzel kapcsolatban, még ugye nem hivatalosan nyilvánosságra hozott, hanem különböző rendőrségi forrásoktól származó információkat, de azért az orosz sajtó működését ből fakadóan ezeket, tehát hogy a félhivatalos álláspontnak is lehet akár tekinteni, tehát
Ott ugye arról írtak, hogy ezek a személyek alapvetően nem kötődtek konkrét iszlamista hálózatokhoz, tehát direkt olyan személyek lettek ilyen szempontból összetoborozva, akiknek nincs iszlamista múltjuk. Viszont mindannyian különböző radikális vahabita prédikátoroknak a követői voltak, mondjuk különböző közösségi médiákban, a Telegramon, és ezeken keresztül érték el őket. Na most, tehát, hogy alapvetően tehát nem meglévő hálózatokból dolgoztak azok, akik ezeket az embereket összetoborozták, hanem egyszerűen csak a potenciális jelöltek között próbáltak valamilyen módon halászni, és így rávenni embereket ennek a merényletnek az elkövetésére. Most nyilván nem feltétlenül ismerem így részletesen az iszlám államnak a toborzási módszereit, de önmagában furcsa az, hogy például ezek a merénylők nem elvi alapon vettek részt az akcióban, nem feltétlenül elvi alapon, hanem ugye elvileg saját állításuk szerint pénz jutalom ellenében, amelynek az első felét át is utalták nekik, egyébként nem túl magas összegért, tehát egyes állítások, tehát eredetileg ugye úgy jelent ez meg, hogy ilyen 500 000 rubel, tehát nagyjából 2 millió forint ütötte volna a markukat. Most tehát a jelenlegi állás szerint azt tudni, hogy elvileg ez az összeg mind a 4 elkövetőre vonatkozott. Most tehát ez sem feltétlenül jellemző, és egyébként az, hogy az akció végén ők menekülni próbáltak, az is meglehetősen szokatlan jelenség, és ugye érthető módon, tehát ugye látván, hogy ezeknek a személyeknek a bíróságon készült felvételeit, azért ez egy nagyon komoly, mondjuk úgy, hogy ellenpropaganda az iszlám állam jövendő harcosai számára, mivel tehát hogy meglehetősen azért ez, tehát egy negatív kép és negatív viselkedés mintát is mutat még a terroristák szempontjából is, tehát ez az egész, tehát nyilvánvalóan egy nagyon mondjuk úgy, hogy súlyos procedúrán kell most keresztül menniük ezeknek az embereknek. Nyilván ez nem feltétlenül az, amire akár egy jövendőbeli terrorista is feltétlenül vállalkozni szeretne, tehát ez egy ilyen szempontból teljesen, tehát hogy ha a terroristák logikáját is követjük, egy meglehetősen kontraproduktív akció. Igen, ezért is hoztam egyébként példaként ezt, mert ott ugye egy tervről volt szó, de amikor rajta csapott az orosz hatóság azon a tervező brigádon, akkor tűzharcba keveredtek velük, és likvidálták őket. Tehát egészen más viselkedést tanúsítottak még úgy is, hogy egyébként most idézőjelben mondom, de csak terveik voltak arra vonatkozóan, hogy terrortámadást akarnak végrehajtani. Most ebben az esetben pedig menekülő embereket látunk, akik végrehajtottak egy nagyon brutális drámai terrortámadást, és utána menekülőre fogják, és vállalják azt a kockázatot ezzel, hogy menekülnek, és mondjuk nem állnak szembe az orosz hatóságokkal, hogy utána, amint látjuk, hát orosz módszerekkel, akár nem is vitatható módon lesznek kihallgatva. Hát igen, tehát hogy ez is egy furcsaság, tehát azért jellemző általában Oroszországban is az, hogy amikor iszlamista sejtekre bukkannak a hatóságok, akkor általában annak tűzharca vége, és ha el is tudnak fogni élve egy-két szemét, azok általában súlyos sebesültek. Itt ugye egyiküknek volt súlyos sebesülés, a többiek azok már az elfogásuk után szerezték a különböző sérüléseiket általában, tehát hogy azt láthatjuk, hogy ilyen szempontból is egy picit így eltér a minta. Nyilván persze mondhatjuk azt, hogy lehet, hogy itt már az iszlám állam is a szegény ember vízzel főz elvét követte, és aki egyáltalán hajlandó volt bármilyen akcióban részt venni, ez bármilyen feltételek alapján bevonta, de attól függetlenül ugye ez nem világos, hogy mondjuk az ő részükről mi lehetett egy ilyen akciónak a célja, még akkor is, hogyha ez az iszlám államnak ez az ága egyébként, meg hát az iszlám állam is ugye nem feltétlenül túl barátságos viszonyt ápol jelenleg Oroszországgal, meg hát a világ legtöbb országával sem. Most ugye viszont, tehát hogyha most a jelenlegi állás, tehát azt látjuk, hogy mondjuk a muszlim világban jelenleg milyen érzelmek honolnak, hogyha valamelyik szervezet, terrorszervezet mondjuk szeretne a saját maga soraiba embereket toborozni, akkor ilyen szempontból
ez az akció a lehető legrosszabbul sült el. Valószínűleg akár az elkövetőknek a sorsára, ha tekintünk, akár arra, hogy mi volt maga a célpont, mert nyilván, ha persze normális szemmel nézzük a dolgokat, akkor ugye a civilek elleni merényletnek általában úgy önmagában sosincs különösebb értelme, viszont tény, hogy a radikalizálható elemek szempontjából azért lehet ennek propaganda hatása, tehát például a nyugat-európai merényleteknek ilyen szempontból lehetett az iszlám államnak a szemszögéből nézve még a 10-es évek közepén például értelme, hiszen a nyugat-európai országok azért hagyományosan szemben állnak a különböző nagyobb muszlim országok, és általában a muszlim ügyeket, azokat, amelyeket az iszlamista radikálisok általában magukénak vallanak, azok ezekkel szemben állnak, és hogy jelenleg is viszont hasonló a helyzet, tehát azok a kérdések, amelyek leginkább mondjuk a radikalizálható muszlim tömegeket foglalkoztatják, azoknak a fő opponense azért még mai napig nem feltétlenül Oroszország, hanem mondjuk valamelyik nyugati ország, akár az Egyesült Államok, tehát ilyen szempontból nem valószínű, hogy nagyobb tömegekre meggyőző erővel hatna egy ilyen merénylet, pláne látva az elkövetőknek a viselkedését, és hát a további sorsát. Tehát, hogy ilyen szempontból nehezen érthető, hogy ez például miért érné meg, úgymond, akár egy iszlamista, terrorista szervezetnek is, tehát ez is nagyon komoly kérdéseket vet fel, hogy ha ők voltak valóban, akkor miért és mire is gondoltak. Tehát önmagában azért látható, hogy minden egyes verzióval szemben azért nagyon súlyos kérdések merülhetnek fel. Amit tudunk az elkövetőkről az az, hogy 5 fegyveres volt, aki ezt a merényletet elkövette. Ugye az egyik itt egy biztonsági őrrel tűzharcba keveredve meghalt, még az épületen belül, 4 menekült el, akiket pedig menekülés közben, akik közül egyet likvidáltak, és így 3 olyan emberről beszélhetünk, aki kihallgatható állapotban van, bár ezek közül egy az orvosi segítségre szorul, tehát azt nem tudjuk, hogy milyen állapotban van. Mit gondol, hogy mennyi információt lehet ezekből az emberekből kinyerni, kiszedni, és akármit is sikerül megtudni, hogyan fogja azt fogadni a nyugati közvélemény, itt mind azokkal mellett, amelyekről már itt beszéltünk, hogy nagyon gyorsan elterjedt az iszlám államos forgatókönyv, és úgy tűnik, hogy nagyon gyorsan sokan magukévá is tették ezt. Most ugye, ha a 4 elfogott személyre gondolunk, ugye látván azokat a képeket, amelyek kikerültek már a nyilvánosság elé, és nyilvánvalóan ezeket nyilván az orosz hatóságoknak a jóváhagyásával szándékoltan mutatják be ezeket, tehát a jelenlegi állapotát az elkövetőknek, tehát nem igazán ügyelnek arra, hogy itt a látszatot fenntartsák, tehát teljesen egyértelmű, hogy mi vár ezekre a személyekre az orosz hatóságok kezei között. Nyilvánvalóan akár erre hivatkozva is, valószínűleg a nyugatiak valószínűleg meg fogják kérdőjelezni az orosz állításokat, mondván bármit mondanak az elfogott személyek, az ugye nem feltétlenül tekinthető hitelesnek, hiszen jó eséllyel ugye kínzás hatása alatt született, ilyen körülmények között meg természetesen bármit mondhatnak, amit a szájukba adnak, tehát hogy valószínűleg azért nyugati részről bármi is hangozzon el az oroszok oldaláról, lesz majd egyfajta szkepticizmus. Más kérdés, hogy önmagában mit tudnak elmondani ezek a személyek. Valószínűleg túl sokat ahhoz, amit láttunk már, amit a nyilvánosságra hozott első kihallgatási felvételeik során elmondtak, amikor még egyébként azért a bírósági helyzetükhöz képest azért jobb állapotban voltak. Tehát ha ezekre nem valószínű, hogy ennél többet el tudnának egyébként mondani, tehát azért szemmel látható, mint ugye említettem is, tehát nem feltétlenül a legokosabb személyeket válogatták össze erre az akcióra, és valószínűleg a szükségesnél több információt nem adtak meg számukra, tehát ezeknek az embereknek valószínűleg nincsenek valódi kapcsolatai, akárki áll a merénylet mögött, tehát hogy nem valószínű, hogy tényleg komoly információkkal rendelkeznének. Nyilvánvalóan 1-2 olyan adattal szolgálhatnak, amelyek révén
esetleg tovább haladhat a nyomozás, és eljuthatnak olyan személyekhez is, akik valódi információkkal rendelkeznek, és akik valóban választ tudnak adni azokra a kérdésekre, amelyeket itt akár korábban felvetettünk, hogy tulajdonképpen ki és miért inspirálta, mondjuk így, ezt a merényletet, tehát ki áll az egésznek a hátterében, a valóságban. Ők maguk, az elkövetők valószínűleg túl sokat erről nem tudnak, tehát nekik valószínűleg fogalmuk sem volt arról, hogy tulajdonképpen miért is csinálják azt, amit csinálnak. Így valószínűleg éppen ez is az egyik oka annak, hogy úgy is bánnak velük, ahogy, mert igazából már nem valószínű jelentős nyomozati értékkel bírnának. Vladimir Putyin úgy fogalmazott, hogy nincs számukra jövő, mind azoknak, akik elkövették ezeket a tetteket, mind a megbízóiknak. Ha kiderül, vagy az orosz vezetés úgy véli, hogy tudja, hogy honnan jöhetett ez a megbízás, akkor számítani lehet itt bármilyen úgymond válaszcsapásra, vagy megtorló akciókra? Most, ha kiderül, hogy valóban az ISIS áll emögött, az ISIS-nek bármelyik szárnya, akkor várható az, hogy akár rakétacsapásért ISIS támaszpontok, vagy ha kiderül valóban az, hogy itt komoly ukrán kapcsolatok állnak a háttérben, akkor pedig ott nyilván egyébként is zajlik egy háború, de várható egy bármilyen olyan válasz, amire azt lehet mondani, hogy ezt most megtoroltuk? Én azt gondolom, hogy tehát valószínűleg igyekezni fognak valamilyen olyan lépést tenni, ami a társadalom felé azt sugallja, hogy maga az akció valamelyes legalább megtorlásra került. Nyilván azért az elfogott terroristákkal való bánásmód is ennek a része, tehát hogy megadják a népnek tulajdonképpen azt, amit ugye a legtöbben jelenleg igazságosnak is tartanak, tehát azt, hogy ezeket, tehát úgy, úgymond méltón bánjanak jelenleg ezekkel az elfogottakkal. Most ha viszont arra gondolok, hogy milyen konkrét, tehát egy nagyobb politikai következménnyel járó csapásra van lehetőség Oroszországnak, ott nyilvánvalóan bármelyik esetről is derülne fény, ott korlátozottak a lehetőségek, tehát hogyha az iszlám állam áll az egész mögött, méghozzá az a Khoraszani szárnya, amelyik ugye például Afganisztán környékén van jelen, akkor az egy meglehetősen nehézkes történet, tehát annak a felszámolása, hát láthattuk ugye már, tehát Oroszországnak is, és hát azóta az Egyesült Államoknak is ugye van tapasztalata, hogy Afganisztánban milyen nehéz felszámolni az ilyen jellegű mozgalmakat, tehát hogy ennek nyilván azért vannak korlátai, tehát hogy megfelelő válaszcsapást mérjenek, az nem lesz egyszerű. Nyilvánvalóan megpróbálhatnak belső intézkedéseket, tehát Oroszországon belül intézkedéseket végrehajtani, amelyekkel a különböző iszlamista hálózatokat még jobban megpróbálják majd felszámolni, bár ezek ellen egyébként a küzdelem az elmúlt időszakban is folyt, bár az tény, hogy leginkább ugye a kaukázusi eredetű csoportosulásokra helyeződött a hangsúly a tapasztalatok alapján, nyilván akkor ez most a közép-ázsiaiakra is jobban ki fog terjedni, de itt azért korlátozottak a lehetőségek, és egyébként Ukrajna irányában is korlátozottak a lehetőségek, tehát hogy nagyon másod azon kívül, amit jelenleg is csinálnak az orosz vezetés, azt nem nagyon tud ehhez hozzátenni, megpróbálhatja adott esetben az ukrán államnak valamelyik vezetőjét, akit felelősnek tart, vagy felelősnek nevez ki ezért a történtekért közvetlenül valamilyen módon likvidálni, de egyrészt nem biztos, hogy sikerülni fog, másrészt ugye annak szintén lehetnek negatív politikai következményei, tehát hogy azért ilyenre vállalkozva csak úgy lehet sort keríteni, hogyha tényleg meggyőző bizonyítékokkal tud előállni az orosz vezetés ezzel az ukrán szállal kapcsolatban, tehát nyilván nagyon sok mindentől függ. Az, hogy most a háború állására vonatkozó valami döntő fejleményhez vezetnek közvetlenül ez az incidens, én abban nem hiszek. Ettől függetlenül persze elképzelhető, hogy hiszen ezt már korábban is többen felvetették, hogy lehetséges, hogy most, hogy ugye az elnökválasztások megtörténtek Oroszországban, ilyen körülmények között elképzelhető, hogy Oroszország megpróbál nagyobb háborús fokozatba kapcsolni, akkor akár például mondjuk egy újabb mozgósítás végrehajtásával. Múlt héten is jöttek ki olyan hírek, hogy újabb 300 000 embernek a mozgósítására készült az orosz vezetés. Nyilvánvalóan, ha eleve volt már az orosz vezetésnek olyan terve, hogy
fokozza a háborús erőfeszítéseket, hogy jobban mozgósítsa a társadalmat, hogy újabb embereket vonjon be a hadseregbe, akkor természetesen ezt a jelenlegi a terrortámadás okozta a dühöt is ebbe az irányba tudja majd becsatornázni. Ez önmagában viszont ugye nem döntő faktor, hanem egy plusz úgymond kiegészítő dolog, amelyet fel tudnak erre a célra használni, viszont egyáltalán nem biztos, hogy voltak ilyen célja az oroszoknak, hiszen azért az eddigiek alapján azt láthatjuk, hogy inkább az apró lékos felőrlése az ukrán harci lehetőségnek az, amit az oroszok követtek, hiszen ez egyébként az orosz társadalom belső állapota szempontjából is megfelelőbb, hiszen azért a mozgósítása az egyrészt ugye társadalomban is elégedetlenségeket okozhat, másrészt a gazdaságban is munkaerőt von el, tehát ez probléma, és ugye most annál is inkább probléma lenne a gazdaságból munkaerőt elvonni, hogy ugye azt valószínűleg csak bevándorlókkal tudnák hirtelen pótolni Oroszországba, már pedig ugye ez a tádzsik merénylő kérdés, ez pont egy közép-ázsiai migrációs kérdést is felvet Oroszország kapcsán, tehát ez is egy feszültséget okoz az országban, tehát nyilvánvalóan több szempont van, amelyet az orosz vezetésnek meg kell vizsgálnia. Tehát ha ezt ilyen szempontból nem valószínű, hogy valamilyen döntő változáshoz vezetnek konkrétan ez az esemény, de nyilvánvalóan, hogy tisztán lássunk, meg kell várni a hivatalos, végleges és teljes orosz álláspontot azzal kapcsolatban, hogy kit tartanak felelősnek. Onnantól kezdve nyilván látni fogjuk azt is, hogy milyen lépésekre számíthatunk. Nagyon szépen köszönöm, Kosztúr András volt a vendégünk, a 21. századi intézet vezető kutatója. Én köszönöm.